Rendkívüli híreinket látják, jó napot kívánok! Közel 1000-en gyűltek össze a fővárosi önkormányzat hagyományos megemlékezésére március 15-e téren. Demszky Gábor főpolgármester nem sokkal ezelőtt kezdte meg beszédét, de a tömeg folyamatosan bekiabál és fütyül. Kapcsoljuk kollégámat ismét Császára. Szervusz Attila, elég hangos hangokat hallani, miket kiabálnak? Szavakkal illetik a főpolgármester, aki utoljára szólal föl ebben a minőségében a Petőfi szobor lábánál, és valóban körülbelül egy 800-an, 1000-en gyűltek össze az Erzsébet híd lábánál, de már a kezdetén lehetett érezni, hogy azok, akik ide eljöttek, azok nem igazán Demszky Gábornak, illetve a szabaddemokratáknak a szimpatizánsai. Nagyon sokan hoztak magukkal jelképesen Nokia dobozt, hiszen azt hangoztatták, hogy Nokia párt, Talicska párt, utalva ezzel a BKV-nál történő eseményekre, amelyek folyamatosan látnak napvilágot és derülnek ki újabb és újabb információk. Demszky Gábor lényegében negyed órája beszél, de megmondom őszintén, én a sajtószabadság, illetve demokrácia szavakon kívül más nem értettem a főpolgármester beszédéből, aki viszont reggel még arra utalt, hogy békés megemlékezésre számít, és igazából nem tart semmitől sem. Ezzel szemben a rendőrség, illetve az a biztonsági cég, amely a fővárosnak ezt a annyira kitolta a Kútont a Petőfi szobortól, hogy a korábbi, itt most csak a távolság miatt utalni be, a korábbi tojásdobáló távolságon jóval kijebb szorította a tömeget, sőt lezárták még a rakpartot is, illetve a környező utcákat. Az Erzsébet híd lába alatt rohamrendőrök vannak, de itt a tömeg közvetlen környezetében csak láthatósági mellény viselő rendet egyelőre látni, illetve a kordonnak a túloldalán a már említett biztonsági embereket, akik, hogy kik, azt nem lehet tudni, korábban egy jól körül határolható cég volt az, amely biztosította Demszky Gábornak a rendezvényeit, tehát az Incal Security volt. Egyébként pár perccel ezelőtt megrázták a kordont is azok, akik idejöttek, nem tetszésüket nyilvánítják Demszky Gáborral szemben, de be nem döntötték a kordont, úgyhogy visszafogott e tekintetben a tömeg, ugyanakkor nem engedi lényegében azt, hogy azok, akik nem kiabálnak, nem értenek egyet Demszky Gáborral, azok egyáltalán értsék arról azt, hogy miről beszél a főpolgármester. Megmondom őszintén, én saját magamat is nagyon kevésbé hallom, de a kedves nézők biztos tapasztalják, hogy milyen a hangulat itt a március 15-e téren. Egyelőre most ennyit tudok mondani. Itt van Kisberg kollégám is, esetleg továbbadnám a szót neki, hogy ő mit lát, mit hall, mit tapasztal. Stúdió. És pontosan így van, Kisberg Szabolcs kollégánkat kapcsoljuk most. Hallasz-e minket, Szabolcs, és te pontosan hol vagy? Mit tapasztalsz? Szervusz, Szabolcs, hallasz minket? Szervusz, nagyon-nagyon nehezen hallak titeket. Én itt állok a térnek a bal oldalán. Itt is óriási tömeg van, folyamatosan kormányellenes jelszavakat skandálnak. Még mindig tart egyébként Demszky Gábor beszéde. Nagyon sok rendőr látunk a Erzsébet híd alatti parkolóban. Több csapatszállítónyi rendőr. Itt a kordonoknál elnézést nagyon-nagyon. Igen, halljuk, hogy nagyon hangosan kiabálnak. Demszky Gábor beszédéből te sem hallottál semmit igazából? Demszky Gábor beszédéből néha lehet egy-két szófoszlányt kihallani, egyébként itt a tömeg hangja annyira elnyomja, hogy itt semmit a skandálástól és a biztostól semmit nem lehet hallani. Még azt elmondom, nem tudom, nem hallottam sem a bejelentkezését. Tudom, hogy ő volt előttem, hogy nagyon sokan Nokia-sokat emelnek fel a magasban, illetve azt gondolják, hogy Nokia párt
illetve Talicskafát, ezek az új elszavak, amiket eddig nem lehetett hallani ilyen tüntetéseken. Kisberg Szabolcs, köszönjük szépen, most pedig visszakapcsolunk Császár Attilához, ismét ő fog bejelentkezni. Szervusz Attila, történt-e valami azóta, hogy pár perccel ezelőtt hallottunk? Szervusz Attila, hallasz minket? Jelen pillanatban igen hallak. Igen. Azt, hogy börtönbe, ezt lehet most hallani. Egyébként visszautalva arra, amit kérdeztél kollégámtól, Kisberg Szabolcstól, hogy miről beszélt Demszky Gábor. Most egy órával ezelőtt ugye említettem, hogy 1937. március 15-ét fogja majd idézni a főpolgármester, legalábbis egy reggeli televíziós beszélgetésében erre utalt, akkor alakult meg a márciusi front, és azt is mondta, hogy Kovács Imrét fogja majd felhozni példaként, mint népi írót, aki példamutatóan küzdött a szélsőségesek, a mindenkori szélsőségesek ellen, és ezzel arra akart utalni Demszky Gábor, hogy a Jobbik olyan teret nyert már a hazai belpolitikában, ami nagy valószínűséggel jelzi, hogy be fognak jutni a parlamentbe. Ez pedig Magyarországnak, illetve demokráciának is egyfajta szégyene lenne. Feltehetően a polgármester erről beszélt, és mint ahogy hallják, ide is, oda is vannak megjegyzések a Szóval stúdiói. Császár Attila, köszönjük szépen a tudósítást. Kedves nézőink, hírekkel legközelebb 14 órakor várom Önöket. Viszontlátásra!